Sziasztok! Mint azt tudjátok, egy ideje elkezdtem fejleszteni egy terméket, mely segít azoknak a nyomtatósoknak, akik filamentszállítóból húzzák a tekercset, illetve azoknak a nyomtatósoknak, akik nagyméretű géppel rendelkeznek. Ez a termék, ez egy filament puffer, aminek az a szerepe, hogy 50 mm alapanyagot fel tudjon pufferelni a gép előtt, egy extruder motor segítségével, mely a folyamatos fogyásnak megfelelően utána állítja a pufferelésnek a sebességét. Ez a filament puffer, amit most a kezembe tartok, ez majd a Pro verzió lesz. Ebből létezni fog még két verzió. Az egyik a sima, a másik pedig a light lesz. A különbség köztük az, hogy a Pro verzió az 7 lightot tud lekezelni ezen a tüskesoron keresztül, illetve ez a bővítő portsor, ami rajta van, ez további egyéb feladatok elvégzésére is alkalmas lesz, elfogyásérzékelő szenzorokat lehet rákötni, különböző visszajelzéseket, kontrollboxokat, egyéb dolgokat lehet vele kezelni, akár fűtést is lehet vezérelni, szóval nagyon sok mindent rá lehet aggatni majd erre a portsorra. Itt fölül van egy állapotjelzőrés, igazából ezt még fogom egy kicsit csiszolgatni, hogy szebb legyen, de nagyjából ezt lehet itt fölül látni. Az elején a Pro verziónak 3 gomb van, pontosabban ezen az oldalán, a sima verziónak pedig csak 2, azért van a Pro verziónak 3 az oldalán, mert ez az egyik egy csatorna választógomb, hogy a 7 darab light verzió, ami ráköthető lesz ugye itt hátul a port oldalon, azt le tudja kezelni. A másik 2 gomb pedig a filament load és unload gomb, tehát az egyikkel elő lehet tölteni a gép felé a filamentet, a másikkal pedig vissza lehet tárazni a filamentet. Nézzük meg az alját az egységnek. Ide létrehoztam 2 csavarozási pontot, hogy szinte bármihez rögzíthető legyen. Ami most rajta van, az egy ilyen becsúszó pályás rögzítő. Ezzel gép oldalára föl lehet rakni akár ennek az ellendarabjával, ami ide illeszkedik be, ragasztva, vagy azt is csavarozva a gépre. Itt ez ugye az egyik oldala, vagy az eleje, vagy hátulja, hívjuk, ahogyan akarjuk a terméknek. Ezen van egy értesítés LED, van rajta egy Type-C csatlakozó, van rajta egy DC-in csatlakozó, illetve ez az elmenő oldala a holminak, tehát itt fog elmenni a cső a nyomtató felé. A másik oldalán most egyenlőre csak sima dupont csatlakozó van, de későbbiekben ezt cserélni fogom JST ajzatra. Ez pedig a bemenő oldala, innét kapja meg a filamentet az egész eszköz, mondjuk a szárítótól, vagy egy tárolórekesztől, vagy bármitől. Ugye ez a csatlakozó pedig egy motorcsatlakozó, egy standard, nem a szabványú motorcsatlakozó. Az eszközünkben, tehát ebben a filament pufferben, amit innentől kezdve RFF-nek hívok, egy TMC2208 csücsül, amögött a szellőző mögött. Azért van mindkét oldalt rajta ez a szellőző, hogyha esetleg melegedne, akkor legyen lehetősége diszipálni. Szóval egy TMC2208 van benne, fix 650 mAh-es értékre állítva. Ez lesz az új eszköz, amit hamarosan próbálok piacra dobni, amihez kértem, hogy támogassatok, hogy fejleszthető legyen, hogy továbbadható legyen, hogy azoknak a tesztelőknek, akiknek szeretném elküldeni, és nagy részük pénzt kér azért, hogy teszteljék, azoknak ezt el tudjam küldeni. Úgyhogy köszönöm segítséget azoknak, akik már eddig áldoztak ebbe a témába, igyekszem honorálni. Az oldalon létrehoztam egy kuponrendszert, attól függően, hogy ki mennyivel támogat, nyilván én megpróbálok visszaadni belőle amennyit csak tudok, úgyhogy így néz ki a holmi. Hát igen, már kapott az élettől, szóval, hogy azért ez azért használva van. Én teszteltem már nagyjából 2 hónapot, úgyhogy most jönnek azok,
akiknek adtok a szavára, bízunk benne, hogy tetszésüket fogják kifejezni. Ja igen, a Type-C csatlakozón keresztül egyébként Clipperrel képes lesz beszélgetni az eszköz, tehát akár egy külön alaplapként is lekezelhetővé válik Clipper szempontjából. Köszönöm, hogyha végighallgattátok a videót, és találkozzunk hamarosan. Az eszköz megtekinthető lesz majd a 3D-konon, illetve meglátjuk, hogy sikerül eljutnom a vidékitek, vagy vidéktek, vagy valami hasonló lesz a neve a rendezvénynek, ami Battonyán lesz megrendezve. Meglátom, hogy oda elviszem-e, vagy hogy én egyáltalán elmegyek-e. Úgyhogy figyeljétek a magyar YouTube csatornákat, mert remélhetőleg hamarosan ott is megjelenik. Ja igen, ide még föl fog kerülni egy brand címke, meg ide is, és akkor szép lesz. Köszönöm, hogy végighallgattátok. Sziasztok!